Sziasztok, én Abidosz vagyok, és itt lennek egy újabb videóval, melyben ez egy kisebb vlog videó lesz, és arról fogunk beszélgetni, hogy milyen volt ezen a csatornán. Ugye, nagyon jó volt, nekem tetszett, szerintem jók lettek a videók, de ugye Minecraftot nem annyira néztétek, ezért nem is csináltam belőle második részt, de hogyha azt mondjátok, hogy modokkal esetleg, hogyha modos lenne a Minecraft, akkor néznétek el, mert ha igen, akkor csinálnék modos Minecraft videót, de viszont Shakes & Fidgetet néztétek, és de ugye azt is írjátok meg, hogy a privát szervert vigyem, vagy a sima Shakes & Fidgetet. Ha a privát szervert, akkor ugye mondjátok, írjátok le kommentbe ez a videó alá, vagy akár bármelyik másik alá, hogy a harcost vigyem, vagy a mágust. Na most, ugye, hogyha azt mondjátok, hogy a mágust vagy harcost, akkor azt fogom vinni. Ja, és ez alá a videó alá a kommentbe írjátok le, hogy milyen videók legyenek még ezen a csatornán. Na most, ugye, hát, eddig ugye volt Shakes & Fidget meg Minecraft. Ja, és igen, azt még nem is mondtam, hogy elvileg nem sokára fönn lesz egy Cat Mario videó, és a világ legnehezebb játékáról egy videó, és mindkettő alá, vagy akár ez alá a videó alá is megírhatjátok, hogy tetszett-e, és hogyha igen, akkor legyen-e még, vagy ne legyen. Na de, ugye, hát ezek nagyon nehéz játékok, illetve a Cat Mario nem is annyira lenne nehéz, hanem szivatós. Ugye, nem vettem hangot, mert ez egy eléggé idegesítő tud lenni, hogy tehát ugye nagyon egy idő után nagyon idegesítő, és nem akartam, hogy összehallgassátok, hogy én káromkodok. Na de, ugye, még azt akartam mondani, hogy ugye, csináltam lejátszási listákat, de azok közül erre a PC Things-re, meg Monster & Legendre nem is teszek semmit. Hogy miért nem teszek? Hát azért nem teszek, mert nagyon úgy nem csináltam semmi olyan videót, és ilyen képes videót nem akarok már csinálni, ez úgy, hát már gagyi. Na most, hanem ugye gameplay videó. Ugye most azért veszem action-nel a videókat, mert ugye az OBS most nem működik, valami módon nem megy, és hát ezért ugye nem tudom venni, tehát mást kellett keresnem, nem tudok beszélni. Ugye, és akkor erre esett a választásom, az actionre. Ugye, és akkor, hogyha valaki megkérdezi, hogy miért nem Bandicam? Hát azért nem Bandicam, mert az egy szar. És másrészt meg 10 percet tudok fölvenni vele. És az úgy nagyon nem jó. Persze, hogyha vlogolni akarok, akkor sem fogom azzal venni, de vehetném, de nem fogom. De, ugye, én mondtam, az eddig videóim szerintem jók lettek, és a megtekintések alapján is azt hiszem, hogy úgy jók lettek, és nincs is unlike, semmi, tehát úgy meg vagyok elégedve. Na de, ugye mindent odaírhattok ez alá a videó alá, még mindig nem tudok beszélni egyébként. Na, tehát mindent odaírhattok a videó alá, ez alá a videó alá, illetve bármelyik alá. De szerintem ennyire is lett volna ez a videó. Abidosz voltam.